Hoppá. Jó van, megyünk az adás. Kiírta, hogy offline, hirtelen, hogy leállt, de megy minden. Hát ha már itt van az olvasztó, úgyis találtunk. Igen, ezeket itt beolvasztanánk. Ha már úgyis ezt az előbb kibányáztuk, ugye? Miért ne hasznosítanánk ezt a készséget? Na, tovább. Tovább a mély bele. Hú, itt a... Hogy... Párosra megyünk, gyerekek. Most az jön is, nyilazik. Nem tudom, hogy a szűk helyen mennyire éri meg nyilat használni, de ő tudja. Nem, engem kell nézni kutya és nyalogatni a farka... az orromat, hanem... Itt milyen... Olyan bogaras hangok voltak. Ott. És az lemegy oda, ha ezt a hülyével foglalkozna. Itt. Uaj! Igen. Milyen barna kell ezt a minőt? Na nézzük! Az hogy tört, és ott még mindig nem bír magukkal ezeket csak azért nem akarták gnómoknak hívni, de azok falmerek, persze. És túl. Túl egyértelmű lenne, ha gnómnak hívnak őket. Várja, ott van egy ládi. Elég homályos volt itt a látás, viszont egy kis pénzt nyertünk. Nincs arra semmi. Igen, jó. Kutya! Én már az utombó. Húzzál már innen! Bocs, te basszus, tehát... Kénytelen vagyok keményen bánni, már ne is haragudj, hogy tudom, állatvédők, uaj... Nem szép dolog, lehet mondani, és... Igazuk is van, de az se szép dolog, amit ez a kutya művel velünk. Ez meg olyan visszavezet fölfele? Nem, ez egy másik helyre vezet.
Hol? Azt aha. De ezt nem ők hozza. Ki áramoltak engem? Ja, ott, ott van! A rólálkodó fején. Az ólálkodó fejét. Gyerekek, nagyon viszked a lábom, megcsipett egy szúnyog, vagy egy hangja, nem tudom, de rohadt viszked. Na. Az veszett titeket marhára nem érint. Annyiban érint, hogy fakarodzok ezerrel, és... Aha. Itt jöttünk be. Nem, azért oldalon csak úgy nem esünk, ne esünk mellé. Óvatosan, jó. Itt a sötétben. Hova pottyanunk? Levett azt jutni így is a mélybe. Az ott néz fölfele ám. Házgóékat védik. Ott van, hol vagy? Hol vagy te dög? Van benne. Én meg tudlak csapni. Nagyon meg tudlak csapni. Na várjál, honnan jöttünk, föntről jöttünk. Oké, és... Ez meg az ajtó tovább. Nem egy puszta ajtónyitó. Homályfogó barlang. Tovább, tovább, tovább. Mondom, visszajutottunk ide. Kaptár, kaptár megtisztítva. Nem volt ott igazán semmi izgalmas, nem? Meg lett tisztítva, és... Nincs itt egy láda, vagy valami jó dolog. Sok aranya. Azon kívül, hogy sötétség van. Ha nincs itt semmi. Tudod, mi a feltűnő, hogy egyedül vagyok. Egyedül vagyok, és ez nem jó, hogy egy se a kutya, se gizi nincs itt. Most az a nagy kérdés, hogy... Mindig izgulok, hogy elvesztek valahol.
De nem. Szerencsére nem. És ahogy elnézem, errefelé jártunk, ugye azt mondtuk, hogy itt a folyómeder másik oldalán kellene visszamennünk. Gyabor itt a folyónak. Még ússzunk át. Szerencsére a sodrás az csak úgy tűnik, mintha nagy lenne. Tényleg visz engem? Hát egy induri pindurit. De nem olyan nagy az a sodrás. Arra föl meg tutkó jártunk. Igen, hát arra emlékszem. Figyeljünk itt vissza a part mentén, és akkor azt az öreg oldrant, vagy hogy hívják ott, megnézzük. És úgy itt van egy bácsi. Figyú! Haver! What's a milk drinker like you doing out here? Go home to your mother. Nem kell. Why? What are you gonna do? Cry? I don't have to take that from you. Tényleg? Nekem sem muszáj, mert nem. Damn you! Azt hiszed itt, hogy azért, mert van egy nagy bajod, akkor már neked mindent lehet. Hoppá. Erről. Mert legközelebb nem kötözködik ártatlan utazókkal. Hát de most komolyan. Hogyan járjuk? Mi van? De most ezt jól gondoltad meg? Ilyen sűvítő, de legalább sűvítsál a banyag, akkor. Sűvítsál, hogy itt vagyok. Plöttyet becsöppenünk ide. Plöttyet beplöttyenünk. Hol járunk? Ahol a madár se jár, igaz? Ott hát. Na, jó van, gyertek, gyertek, gyertek. Barladni majd. Szerencsére most már azért nem olyan halálosan beszélyesek. Különösen, hogyha egy ilyen vagány mozdulattal végzek vele. Menjünk itt le, és akkor valahol itt... De nem lesz a házikó, akkor még arrébb. Ugye én megtalálom. Én megtalálom, ennek a sziklán is. Hé, itt volt egy út. Egyébként ez melyik küldés?
Vigyük el a levelet. Jó, elhozunk egy levelet. Ez csak egy egyszerű levélke. Ide neki. Rakjuk el. I work for Ildis. She runs the inn. You should head on inside. Ildis or Skooli can take you. Ja, ez a kis laplopó. Hey, it is a dozy. What's this? I guess some things never change. Thanks for bringing this to me. Here, for your trouble. Good afternoon. Need something? Good afternoon. Na, mi néz ki, mint egy nagy pojáca. Csak úgy mondom. Egyáltalán nem. If you drink too much, you're out. Na, jó valami. Old world and young has hundreds of years of history. Change the linens myself. They're fresh. This is the old world and inn. Clean beds and strong drink. Watch your tongue, stranger. We don't take back talk in this inn. Nagyon kemény. That's dangerous. You want to learn that? Go to that college in Winterhold. They teach that stuff there. Hey, I know. Yo's wizard could teach you. He's lots closer. Depends. Yeah, well, are you thirsty, well, hungry, both? All right then. But yeah, don't mindegy. Mindegy. No. Old Hrolden is the stone that the Empire's history is built on. You'll be looking to rent Tiber Septim's room, I take it? That's right. In the Second Era, Tiber Septim himself led the army that conquered Old Hrolden from the barbarians of the Reach. Septim would later found the empire that united Tamriel, but his first known battle and victory was right here. And this inn has the very bed the great general slept in on his first night as Old Hrolden's liberator. As good as it was, talán még az ágy is ugyanaz, mi? 100 évvel ezelőtti. See ya. Nem. Nincs itt senki. Ez egy üres fogadó. Húzzunk innen a pétlébe. Jó, majd ezt tudom, igen, ez a kannibálos küldi. Oké, de egyelőre itt errefelé keresünk egy barlangot. Mert ott van egy ház. Még egy medve. Valahonnan. Honnan. Ezt felhasítottuk. Ez a medve kicsinálta ezt a... az utazót, úgy látom. A hölgyik eléggé megviselt. Hm.
Na nézzünk benne a folyába. Hát... Már nem kell várnod, már meghúgta. Jó, találkozott ott a dombokon. Öreg fa tövében. Ez nagyon szép és nagyon jó, csak... Csak hát ide jutottatok. A úr is megpurcant. Maradtál volna otthon, ugye? Ezt akkor még mindig élnél. Aztán nem... Nem lenne ebből gond. Ott mi? Na, ja, ott voltunk benne. Erre van egy barlang. Erre van egy barlang. Valahol itt van egy barlang. És mi ezt föl fogjuk fedezni. Most fogjuk felfedezni. Közben itt a házikó. Ahol találkoztunk egy házikóval. Szia házikó! Mondjuk szépen együtt. Szia házikó, bányász házal. Bányász nincs itt. Bányász. Törpök a bányában dolgoznak. Kérem szépen. Get out of here. Jó van, na. Kimentem. Ott a bányász. Well then. I don't know where you're going, but stay out of that mine. It isn't safe. We're tunneled into an old Nordic crypt. The whole place is crawling with Draugr. We're not mining up any ore with those undead around, so I wouldn't go down there if I were you. Figyelj, megoldjam. Figyelj, lemegyünk, azt megoldjuk nektek, nem lesz ebből gond. És nekünk rottant rögtön. Érted, még csak körbenézni sem volt időm, hogy jött. Integetett, látod, egy cuki volt. Fogta magát és integetett, ide integetett a bárgya, vagy. Szia! De most komolyan. Hát nem egy cuki, nem annyira, mint ez a kutya, komolyan mondom. Elvisszük az érceket, hát azokból majd lehet valami biztos csinálni.
volt kövekből. Na nézzünk, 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 nézzünk. Lapátadni, lapátadni nem fog. Ott volt kört. És akkor Béla megint neki elkedvenc szórakozásánál, az ütemes kopácsolásnak. A kutya meg a farkunkon lengedezik. Ez a kutya, álljon nektek gyerekek, ez farokmániás. Na hát, amíg így a kutya szőrzete, szóval, hogy azt lehetett itt csodálni, addig mi elkaptunk egy 100 lábút, amelybe sertenkedett a hálószobába. És közben mi osonóra fogtuk itt a menetet. Az ott, az sör. Az ott kérem sör. Azt meg mi most nem kérünk és nem iszunk. Hogy? Hát így értette, hogy mélyre ástak. Nem csak miért függőlegesen ástak lefelé. Nem akarok leesni, te nagy okos.
Okay. Nem, nézd csak oda, az... Pedig onnan is van egy járat. Fölküzdött magunkat erre a magasat pontra. Nem biztos, hogy kellett volna. Hát itt erre körbe megyünk, de ahogy elnézem, hát lehet, hogy akkor maradt tényleg. Hogy nyomjunk le. Hoppá! Így óvatosan, kapaszkodj! Öjj! Igen. És kijöttek, aha! Az egy nyughatatlan. Hol vagy? Elment. Figyelj, anya! Hát ez meg sikert. Ez annyira nem volt veszélyes. Ezek már nem biztos, hogy olyan szörnyű. Szóval nem biztos, hogy... Ez átszúrta a szemét. Szemét! Milyen szemét? Átszúrta a szemét. Kezdik egy üres urnával. Na szóval. Hát ezt úgy hívják, hogy Breton. Breton. Breton bácsi. Lepottyant és... összetörte magát, ahogy elnézzük. Túlnak nem érte túl. Nem tudtam ügyesen esni, mint mi. Meg hát a hülyék ugye mondták, hogy ástak lefedte. Könyörgöm. Nem ásuk le függőlegesen. Igen. Te csosszogsz. Csosszogó. Te menek. Lökjél félre, kutya! Ez, hogy tiéd legyen a dicsőség, mi? Nem! Akkor nem bír magával ez a kutya. Valahogy azt hiszem, hogy nem szabad rögtön. Mondom. Az volt a csapda. És itt van a koldát. Oké, okay, akkor itt ez viszont fölfele vezet. Aha, aha, köszi. Az a meg tud menekülni.
a lángja. Az, hogy meggyújtsuk, de nem. Sajnálom, nem. Hiába álltál bele a vízbe. Hiába pancsisztál. Ez nem szerintet. De most komolyan saját tisztítársatok fekszik az asztalon. Egyébként a hulláknak miért? Oké. Látulj. Guszta. Szóval a hulláknak miért kell, hogy égjen a tűz? Semmi, valós könyv. Szóval ma úgyis mindegy, nem látna. Azt így jól rátaláltunk a ládára, ez azért megpróbált elrejtőzni előlünk, de nem lehet. Nem lehet, kérem szépen, előlünk nincs bujkálás. Ez egy olyan gyíkember, Béla mindent kiszúr. Kérek szépen, Béla elől nincs menekvés. Maximum visszatöltjük az állást. Opszi. Opszi. Aha, és ez ott. Aha. Hogy az a nyolcsod? Ki vagy? És te hol vagy, nagy úr? Ott! Költeni én is tudok. Az ellenszert, nem találja. Így. Meg azt az ellenszert találjuk, hogy azt ütlegez, hogy nem lehet megölni. Ez ennyi. 32-es. Na jó, ezt felveszik hát, ha nagy sebzést okoz. Marci, bár nem érdekes, viszont a láda itt van. Az nem kell. Halálos tűméreg. Már a neve is tetszik, úgyhogy ez ilyet elrakjuk. Körbenézzünk. Itt jöttünk be. Nem jó. Akkor gondolom ide fönt, igen, itt vezet végig. Az urnából az aranyat. Azaz föl. Van itt esetleg valami járat? Nem járat. Csak az elrejtett urna kitartás italával. Itt erre vissza. Aha! És most jutottunk oda föl. Hát ahova megpróbáltuk felugrálni, csak hát nem lehetett értelemszerűen. Ezek a nagy okosok. Na mindegy. Szóval, hogy nem arra kellett volna ásni, hanem emelre. Mind yourself with that fire. Don't burn anything down now. You did?
We were waiting for the Jarl to send an entire regiment to Nem kell ide egy egész regiment. Elég egy Béla. Thank you. See you, and friend. Just pass it to the. Yo. Azok ott mennyire vannak közel, mennyire azt jelzi, hogy... Menjünk erre. Aztán meglátjuk hol, merre mit találunk. Arra is lehet még bánya. Nem jelezted. Azért érdekes, de mert nem jelez küldetést. Viszont bányának mutatja. Te mit akarsz itt? Most nézem, hogy itt megjelent. Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters or something. Eljött bizonyára őt segíteni, de hát apukám. Korábban kell felnőni a feladathoz. Nem utólag kell jönni segíteni, hanem akkor, amikor szükség van rá. Tudjátok, ez olyan, mint a filmekben, amikor a rendőrség mindig akkor érkezik, amikor már nem kő. Akkor a vége van, amikor már főhősünk. Egyedül megoldott mindent, hoppá. Igen, ott volt egy ponya, emlékszünk rá. Erre meg... Van egy barlang, valahol. Lehet, hogy ott fönt. Ugye megpróbáljuk meg. Ez minek volt az árnyéka? Na, tűnt, hogy elrepült volna felettünk valami. Elég borús az időjárás. Most nincs túl jó idő. Szürküle. Hopsz, itt. Hoppá. Várj itt. Hoppá. Azok a helyi ellenállók. Igen. Akik elég fura. Tudtok meghalni. Egyébként ezt el kell ismerni, hogy ők azért elég sokszor nem kellene itt sűjt a farok kicsavancsok. Szóval, hogy igen, ezekhez a lötykösökhöz eléggé értenek, mert sokszor van náluk mindenféle ilyen. Mindenféle lötyi.
A derékus néztük, úgyhogy nagyon tele van. Akkor ez itt azért van, hogy lemenjünk. Ez tök egyetlen, hogy azért van. Azért tök egyértelmű, hogy a kutya is azért van, hogy idegesítse. Hát tudod, nem néz ki túl szépen ez a szobor. Hoppá, az ott egy csapda. Kifeszítve a hülyét, saját maga rombom fele. Saját csapdájukba futott fele a... Na nézd meg oda. Tudom, amikor írja egy detektív, akkor... Oh, aha! Miért is egy kevés? Kesmátok! Az Amazonok helye. Kemény, kemény csajok gyülekezette. Tele csapdával, amik azért nem egy esetben saját magukra is összélyes, de ez már nem az én problémám, hogy miért paca. Volt itt még egy csaj, nem? Az lesz az. Vagy ez ugyanaz, akit már átnéztünk? Nem mindegy. Istenem, te kutya belenelő ki. Azt az íjat nem akartam. Azt le is rakom. Köszi, arra nem volt. Hagyjuk már. Hülyeségeket nem cipelünk magunkkal. Aha, ez a kard, ez kisebbet sebez. Mint az éven kardunk, ami egyébként azért érje meg magunknál tartani, mert jó pénzt lehet érte esetlegesen kapni. Itt
nincs semmi, akkor erre tovább. Följutottunk egy erődítményhez, ahol lehet, hogy simán följutottunk volna máshogy is. Béla nagyon bedurult a mai részbe. Nagyon az, azért, mert az elején egy csomószor kinyírták, ezért most Béla nagyon, nagyon morcos. Béla morcos. És ha Béla nagyon morcos, akkor... akkor üvölt egyet. És ha üvölt egyet, akkor elszabadul a pokol. Hol vagy? Hoppá, leestünk. Leestünk harc közbe. Azt látom, hogy Gizmo most rákapott az íjászatra. Mindjárt meggyógyulom. Rövidre zárjuk ezt ide vettük. Na, megnézzük, mit tudunk alkimizálni. Ilyen szó nincsen, ne is keressétek. Na, srácok, engedjetek már ki innen. Az a néni nem akar tovább élni. És ez menekül. Gyáva kukac vagy, apám. Gyáva kukac vagy. Gyáva kukac lettél. Hol vagy?
fut, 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 és nyomja magába a healinget. Oha, onnan fentről jó van. Hangaszívű ide, hangaszívű oda, szívvel szúrtuk. Wow! Nem sebez sokat. Úgyhogy nem is fogjuk igazán használni. Bocs. Viszont több. Igen, ebben már nincs sok, de ebben van reláció. I've got your back. Figyelj, Gizi, én már átadnék neked egy pár dolgot, jó? To carry your burdens. De azokat tényleg, tényleg azokat a csontokat cipeled. Hát te egy hős vagy, apukám, illetve anyukám. Figyelj, ezt megkapod. Ez küldetéstárgy. Hoppá, küldetéstárgy. Átadom ezt. Meg átadom ezt. Hát de milyen küldetéshez kapcsolódik? Felfedeztünk valamit, ami küldetés. És még egyszer elmondjuk, hogy küldetés, mert ezt a küldetés szót nem használtuk, már nem is tudom mióta. Vörös sas rituálé. Oké. Meg... Ez egy kecske áldozat volt. Oké, nekünk meg valami... Elmondta, hogy mit kell csinálni, de egyelőre mi nem tudjuk, hogy... Ez mi? Ez se olyan erős, de neve van. Vörös sas legendája.
felrettem. No, elnézést, torony. Akkor már nézzem be a toronyra. Most nem akarom piszkálni, de szerintem ide bejöttük volna a kulcs nekül is. Semmi nincs a túloldalt. Hát, vissza meg lehet. Igen, és át tudunk jutni. Ahol van egy láda, amit simán kinyitunk, mert azt csak újonc szinten kell tudnunk. Jó. Néhány tekercs és egy lötykös. Ez egy oltár. Oltár írva lényegtelen könyvekkel. Hát aztán itt ennyi. Jó, elkalandozgattunk, de... Éppen meg tudjuk nézni, mi épült ide. De ez csak a romok. Oks, ott van valami házikó. Szerintem úgy is meg fogjuk tudni, amikor megyünk a sárkány felé. Az előbb a lázadós sírhalma. Ugye, hogy csodálkoztam, hogy megjelent a térképen, de most már értem miért. A kultus is tartozott hozzá.
viszont itt van egy törött sáncerőt, kérlek szépen. Oda Buda, azt most nem innen kell megszerezni, gyerekek. Nem innen. Nincs kedvünk lezuhanni, ugyanis a mélységbe. Szerintem senkinek nincs kedve azt a mélységet megjárni. Egyébként tök jó, hogy térbeli. Csak a felhőktől, meg az összes többitől annyira nem látod át. És hogy szürke minden. A terepet. De azért úgy már egész. Szóval, hogy úgy... Fölvázolt ikonok tekintetében azt merem mondani, hogy... Hát lehetséges, hogy szóval, hogy... Hogy azért ugye felét már felfedtük a játék ikon készletének. Használom a fegyverem, és ezáltal süty! Szerintem itt a túloldalán van a barlangbejáró. Nagyon azt mondja, hogy van egy piros. De jó, menjünk be. Ki tudja, mit fogunk ide lent találni. Nem olyan nagy ez a barlang. Vagy majd nagyobb lesz. Vagy majd innen valami nagyon ránk fog, mert hogy... Itt is itt van, hogy detektált, meg nem detektált. Ott van.
beillesztettük a kardot, és kinyílt az ajtó. Most a barlanghoz, gyerekek, itt valami fog ránk várni. Valami vár itt ránk. Hoppá! Maga bőröm, értem? Faszit! Milyen mit van? Tehát maga a bőrös fasz fickója itt vár. Én meg csapkodjuk. Őszre megcsapott. Jó. Elterült. Milyen a győzelem. Megállapította. Izzy megállapította, hogy milyen a győzelem. Értem. Ezt a fegyvert, ezt oda is adnánk neked. Na, mit szólsz hozzá? Still here. I am at your command. Nem. Az urnába elraktak még egy kis pénzt. Tanuljuk meg. A dühöt, gyerekek, a düh mágia. Bár a dű nem vezet sehova, csak úgy megmondom nektek. Jó, ez nem olyan nagy barlang. Simán lehet, hogy ez csak ennyi. Így le is lehet ide ülni. Azért milyen érzés lehet csörögnit, hogy egy kutya nyaldos az arcodat, hátulról meg egy bazi nagy kőfej. Kőfej figyel. Tudom, hogy fönt már vigyorok, hogy kellene nekünk szintet lépni. Na legyen úgy, hogy itt most így kijövünk. Gizi, most jöttünk ki onnan. Azt mondja, hogy kíváncsi mi van benne. Na, hát akkor az lesz. Nagyon az lesz. Hogy hazauk.
lepakoljuk a cuccot, szerintem Gizinél, ami vannak, azért ott abból. Sárkány, anyám kínja, és így tovább, és így tovább. Így most így a végén csak így lerakjuk őket. Gold to spend, please. Mennyit adjunk neki? You're the best. Thanks. 100 000 aranyjal is elégedett. Jótékonyság ajándéka. Nagyon jótékonyak voltunk. Na, erre. Kizit odaadod, jó? Yeah, add nekem. I've got your back. I am sworn to carry your burdens. Ezt használod? Let's get going then. Na, hogy lelökjél? Mindegy, gyorsan lelökjük a sárkányos cuccokat. Itten cipelgetjük magunkkal, illetve Gizi cipeli tök feleslegesen. Jó, ide jönnek a fegyverek. Hát ide, innen meg fogjuk fogni az összes fegyvereket. És... elviszük szétszerelni. Ez is egy küldetéstárgy. Ez vengenyő, csak mert fölvehetem, de lerakni nem rakhatom.
Igen, ezeket most tudom magamhoz, mert szerintem én ezeket itt most el fogom tudni adni. What are you doing that for? You're someone who looking to protect yourself or deal some damage. Kösz. Don't forget to check inside the shop if you need anything. Nem rossz a szegedet adott. Tartok. Az jutott eszembe még, ugye itt volt ez a küldetési ikon ide. Nem lehet, hogy én véletlenül ennek a görénynek Take a good look around. I'm sure you'll find what you're looking for. Everything's for sale. Take a look. Do come back. I'd even... Oh, a bit of this and a bit of that. Remember, I'll give you the best deals and I try. You just let me know what you need. I am at your beck and call. Na jól van, srácok, akkor visszaugrunk a időben és térben, és elmegyünk szundikálni ide. Már nem ide megyünk szundikálni, hanem ide ugrunk vissza. Hogy aztán onnan megközelíthessük a további területeket, amelyeket még nem jártunk be, ugye? Na! Nézd meg, ott is van egy kard. Ezzel mit kezdünk? Ezt ide beszúrták. Sima acélkart volt, hát ezzel. Azt mondjuk, nézd Gizi, hogy próbálkozik főni. Szóval mentettünk, és azt mondjuk, hogy legyetek jók, aludjatok szépe, álmodjatok. Na. Aludjatok jól, álmodjatok szépeket. Így, igaz? És kileptünk. Legyetek jók. Ezt mondtam már, mondtam. Na,
Jó éjszakát, hálóztok, sziasztok, folytatjuk legközelebb.